Csak már most megtört engem a betegségem. Tüdődaganat. Rossz indulatú. A kezeléseket nem vállaltam. A műtétet meg nem lehet, mert ha fölnyitnak, meghalok. Meg ha szövetet vesznek hátulról a bordámból, akkor is meghalok, mert levegőt kap. Anyának így nem a daganat a baj, hanem oxigénhiányos. Még most is cigizek. 1,5 doboz vagy 2. Hát amikor nem vagyok olyan ideges, akkor elszívok belőle 10 darabot, másnapig kitart.